A ChatGPT képességei megsokszorozódnak, mert most kaptunk egy bejelentést az OpenAI vadonatúj termékéről, a DALL-E 3-ról, amely október elején a ChatGPT Plus előfizetéssel fog együtt érkezni, és ez nagyon nagy dolog, mert ez egy nagyon nagy lépés a multimodális nyelvi modellek felé, és ez felhasználóbarátabbá is lesz, mint bármi, amit eddig kiadtak. Lényegében a ChatGPT-n belül kapunk egy igazán könnyen használható Midjourney-t, néhány héten belül, októberre ígérik, és ez nagyon nagy változást fog hozni a ChatGPT-ben, és ezért is szeretnék róla beszélni nektek. Sziasztok, Pintér Zsolt, az NPR Pintyő csatornától, most már, ez nem tudom, hányadik felvétel, most már mikrofon be van kapcsolva, az előbb közbe kapcsoltam ki, úgyhogy remélem, most már teljesen jó lesz a felvétel. Nézze, és akkor vágjunk is bele. Szóval miért is olyan nagy dolog ez a DALL-E 3? Az első, amivel foglalkoznunk kell, az az, hogy a ChatGPT Plus előfizetésnek az árában fog benne foglaltatni egy jobb Midjourney a ChatGPT-n belül. Ez egy elképesztő ajánlat, hiszen a Midjourney jelenleg $38 kerül a normálisabb előfizetés, a havidíja, és a ChatGPT Plusnak az előfizetési díja az mindössze $20, de sokkal többet kapunk, ugye, mint egy képgenerátor, hisz jól ismeritek már, rengeteg mindenre lehet használni. És még azt is figyelembe kell venni, hogy a bemutató alapján sokkal jobbnak tűnik, mint a Midjourney. És egyenrangúak vele a generálások, de még azon felül több mindent is tud. A művészi teljesítmények ezek elképesztően jók, tehát azt így elsőre lehet látni a bemutató oldalon, hihetetlenül jók. A fotorealisztikusság, egy kicsit lejjebb scrollozok, az valami elképesztően jó. Ennek is, mint a Midjourney-nek, szuper jó fotorealisztikus képeket készít. Itt ez a krumplis kis királyság, félelmetesen jó. Nagyon. És itt van még ugye az a rész, ami miatt sokkal jobb, mint a Midjourney. Láthatjátok, hogy ez képes teljesen értelmes szöveget generálni, azt, amit beírtam neki. Ugye ez eddig nem volt lehetséges a Midjourney-vel, lehet, hogy majd valami későbbi változatban igen, de az 5.2-es változat, ami az éles, azzal nem lehet szöveget generálni, ami tényleg az is íródik ki, amit beírtam neki. Van néhány más ilyen képgeneráló modell, ami tud szöveget generálni, viszont annak más negatívumai vannak, szóval ezt most hagyjuk is. A lényeg az, hogy nem csak, hogy nagyon jó képet generál, hanem még szöveget is képes elhelyezni benne. És az utolsó ok, amire a DALL-E 3 sokkal jobb, mint a Midjourney, az az, hogy képes konzisztens karaktereket generálni. El is indítom így ezt a kis bemutató videót. Tehát ezen a videón látni fogjátok, hogy a generált képeken a karakter mindig ugyanaz marad. Tehát nézd meg a sünit, az egyiken, majd a másikon, ugyanaz a színpaletta, ugyanaz a kinézet, teljesen végig kíséri a karakter a generálást, tehát akár egy képregényt is tudunk vele generálni. Ugye a kislánya folyamatosan beszél egy szuper-duper sunflower sünikéről, hogyan nézne ki szerinte. Már itt ugye van egy nagy változás, mert hogy természetes nyelven beszélünk vele, tehát megkérdezzük, hogy szerintem mi történhet, ugye Midjourney-ben konkrét prompt engineer-nek kell lenni, tehát nekünk kell a promptot tökéletesen megírni, itt erre nincs szükségünk, a ChatGPT ezt megalkotja helyettünk. Jó, elnevezte a lányunk ugye Larrynek, és most már Larry történetét írjuk. Látjátok, Larry nagyon konzisztens, folyamatosan ugyanazt a kis sünikét kapjuk. Stickereket készít belőle. Szóval írja és ír hozzá egy esti mesét, ami ugye már magának az eddigi ChatGPT-nek a része, hogy képes ugye nekünk szöveggenerálásra, amiben hihetetlenül erős, főleg egy meseírásban. És még készít egy illusztrációt a végére, hogy alszik a kis sünink. Tehát látjátok, hogy egyszerűen szuper jó konzisztens karaktereket generál. A Midjourney-ben ez hihetetlenül nehéz. Tehát ott nagyon-nagyon szenvedés, hogy valahogy hasonlóan nézzenek ki, de szinte lehetetlen feladat.
Ugye azon kívül, hogy jobb, mint elméletileg a Midjourney, mi teszi annyira különleges ezt az egészet, az az, hogy egy hatalmas ugrás a felhasználóbarátság szempontjából, hiszen egy prompt generátorral fog érkezni, ami azt jelenti, hogy ugyanúgy fogsz üzeneteket beírni, mintha egy emberrel beszélgetnél, mint itt, látjátok, és anélkül, hogy gondosan megalkotnánk a promptokat, mint ahogy eddig tettük bármelyik képgenerátorban, bizonyos kulcsszavakat használnánk, stb., ami kiváltanak bizonyos hatásokat, ezeket nem kell megtennünk, mert a ChatGPT képes egy nagyobb, hatalmasabb promptot generálni belőle, ami pontosan részletezi azt, hogy mi mire is gondolhatunk. Ugye itt a Midjourney-ben nekünk le kellene pontosan írnunk mindent, hogy azon a képen ott vannak a többi kisállat, a pillangók, azok, amiket az a Szent János bogárszerek, amik röpködnek, de itt nem kell, mert ez kiegészíti ezzel. Persze a Midjourney-nek is, ha nagyon magas értékre vesszük ezt hogy a Midjourney stílust használja, akkor hozzárak plusz elemeket, de ezek nem feltétlenül fogják konzisztensen követni a karakterünket. Nézzük is meg, hogy például ugye volt egy régebbi videó, amit már készítettem róla, hogy a ChatGPT-t lehet prompt generátornak használni, tehát tulajdonképpen ezt kapjuk meg, ott elmagyaráztuk a ChatGPT-nek, hogy figyelj, így működik egy képgenerálás, ilyen és ilyen kulcsszavakat szoktunk használni, ezek a paraméterek vannak, és írjon belőle egy Midjourney promptot. Ezt rengetegen használják most is, és ezt megírja nekünk, viszont itt be van építve a ChatGPT-be maga a képgenerálás, tehát nem szükségesek ilyenek kierőszakolása, ő elvégzi ezeket helyettünk, tehát egy egyszerű szöveget beírunk, amiből ő elkészíti a megfelelő kimenetet. Nem kell a részletekkel bajlódnunk. Ugye látjuk, hogy ebből is egyre jobban felhasználóbarátabb és felhasználóbarátabb lett, mint a jelenlegi rendszerek, sokkal jobban, könnyebben használható, jobban elérhető így bárkinek. Persze a Midjourney a legutóbbi ilyen Office Hours-ba bejelentette, hogy a következő verzióban már webes felületet is fog kínálni, tehát nem csak ugye a Discordon keresztül lehet használni, illetve jön a V6-os verzió, majd nem sokára, persze megnézzük majd, hogy az mire lesz képes, és majd lesz nekik nem sokára egy szövegből 3D generátor is. Kérdés, hogy ez majd például az előfizetés része lesz-e, vagy ezért külön kell majd pluszban fizetni. De ugye, mint látjátok, a DALL-E-nak a 3-as változata, ez sokkal előbb lesz elérhető, hisz ezt már októberben megkapjuk. Ugye, és ráadásul ez a prompt generáló funkció, ez hatalmas nagy dolog, hisz ez teszi a mesterséges intelligencia művészetét minden tömegek számára jobban elérhetővé, míg ugye például a Stable Diffusion, aminek rengeteg videója van az oldalon, az ugye egy hiánypótló, hiszen open source, ingyenesen tudjuk használni, a Midjourney jelenleg ugye csak a Discordon elérhető, és ugye a prompt egyiknél sem annyira egyszerű, itt viszont ezt mind megkapjuk a ChatGPT-be beépítve. Nézzük meg pár konkrét példát, amit itt megemlítenek az oldalon. Ezeket legeneráltam a Midjourney-vel is. Ugye itt van egy avokádó, a promptunk itt alul az az, hogy egy avokádó illusztrációja a terapeuta székében, és azt mondja, olyan üresnek érzem magam belül, a szöveg tökéletesen megjelenik, aminek közepén egy gödörméretű lyuk van, a terapeuta ott ül még, ugye egy kanál a terapeuta, és jegyzeteket ír. Tehát egyszerűen minden pontosan úgy néz ki, mint ahogy leírtuk, a Midjourney-ben mit kapunk ebből? Kapunk egy avokádó alakú széket, terapeután sehol nincsen igazából lyuk a közepén, ha csak azt nem veszünk, hogy a fotelben van egy lyuk, hogy beleülhessünk. Mindenféle hablagy szövegek röpködnek itt, amik teljesen értelmetlenek, tehát még azt sem lehet mondani, hogy azok értelmes szövegek lennének, tehát totálisan teljesen más. Igaz, hogy jól néz ki, de hát nincs köze a prompthoz annyira, amennyire mi szerettük volna. A következő kép
az egy 2D-s animáció egy népzenei zenekarról, amelyek antropomorf őszi levelekből állnak, és mindegyik egy hagyományos bluegrass hangszeren játszik, és a holdnak a lágy fényétől tarkított rusztikus erdei környezetben játszanak, tökéletes. Mindenkinél ott vannak a hangszerek, ugye a bluegrass-es kis gitár, akkor mindegyik egy őszi levél, mint látjátok, tehát ugye antropomorf karakterek, gallyakból vannak a lábaik, vagy a levél szárából, nagyon jó holdfény világít. Nézzük meg, hogy a Midjourney ebből mit gondolt, hogy mi lesz. A holdfény megvan, hát meg itt, mondjuk kinagyítom az egyest, csak hogy jobban lássuk. Ugye a holdfény megvan, hát a hangszerek azok nem kifejezetten feltétlenül azok, amiket szerettünk volna, viszont egyáltalán semmi közük ahhoz, hogy ezek antropomorf őszi levelek legyenek. Levelek hullanak, meg levelek vannak a fán, de ezek valami mackók. A többin, itt például ezen emberek vannak, a jobb felsősorokban emberek, és itt is emberek vannak, tehát egyáltalán nem kaptuk meg azt, amit szerettünk volna. Itt ki is nagyítottam ezt is, mint látjátok, emberek szerepelnek rajta. A következő prompt az egy kicsit még bonyolultabb prompt. Mély fekete háttér előtt egy középkorú figura, dús és ragyogó tonga bőre van, örvény közepén van megörökítve, göndör haja viharként omlik mögötte, ez egy kicsit mintha vers lenne, öltözete márvány és porcelántöredék forgószelére emlékeztet, a szétszórt porcelánszilánkok csillogásával megvilágítva álomszerű hangulatot teremtve, a táncos töredezetnek tűnik, mégis megőrzi harmonikus és gördülékeny formáját. Hát, most erre mit lehet mondani? Ez pontosan úgy néz ki, mint ami ez a hihetetlenül bonyolult promptban le van írva. Nézzük meg, hogy a Midjourney-ben mit kaptunk erre. A Midjourney-ben megkaptunk egy hölgyet, aki körül, hát, ezek nem feltétlenül tűnnek porcelán darabnak, amik röpködnek körülötte, ezek inkább ilyen virágsziromszerűek, ilyen könnyedebbek, mint a porcelán. Nem látom benne ezt a haja, az oké, az leomlik mögötte, az tényleg jó, de hát nem látom az örvényt, ami közepette meg van örökítve, de körülötte röpködnek valóban ezek a valamiféle darabok, de nem jön le annyira, hogy ez porcelán, úgy, mint itt. Tehát itt tökéletesen visszaadja ezt a hangulatot. És az utolsó, az egy egyszerű prompt, fénykép egy licsi, ugye a licsi az egy növény, ugye mutatom is, hogy hogyan néz ki, így néz ki a licsi növény, látjátok, hogy milyen a széle, tehát ilyen. Egy licsi ihletésű gömbszék, göröngyös fehér külsővel és plüss belsővel, trópusi tapétával. Ez tökéletes, ez pontosan az. Licsi, ott van ilyen a külső része, göröngyös, ugye fehér külső rész, plüss belseje van, hasonló az alakja, mint a licsi növénynek, trópusi tapéta a háttérben, és a Midjourney pedig ezt generálta belőle. Hát most szék, de az alakja az ilyen gömbszerű, mert azt eltalálta, hogy egy gömb alakú székről van szó. A licsinek nem sok közét látom hozzá. A trópusi tapéta az meg nagyjából semmennyire nem sikerült, mert ez nem tapéta, ez se tapéta. Talán itt valamennyi tapéta van az elsőn, de berakott még plusz növényeket. De ez nem történt meg itt töket. Mondjuk itt is egy növény belekerült, de a nagy része az tényleg tapéta. Tehát pontosan követte a promptunkat. Végül összefoglalva, ugye mit is fogunk kapni a ChatGPT-ben? Ugye a ChatGPT előfizetésünkkel 3 különböző módot fogunk kapni. Elsőre megkapjuk az alapértelmezettet, ahol ugye csak a GPT-t használjuk, a nagynyelvi modellt, szövegeket generálunk vele. A másodikban ugye megkaptuk a fejlett adatelemzést, amelyről már rengeteg videót készítettem a YouTube csatornán, ugye egy kódértelmezővel, amivel kódot tudunk írni, végrehajtani helyben,
akár képszerkesztőnek lehet használni, videószerkesztőnek, fájlokat lehet csatolni, bővítményeket lehet használni. Most már több mint 1000 bővítmény van, valamelyik jobb, valamelyik rosszabb, de rengeteg nagyon jó használható bővítmény van. Ezekről is csináltam ugye több videót is, és ehhez most még hozzáadnak egy képgenerátort a ChatGPT Plus előfizetésen belül, és itt tudunk szinte mindent egyesíteni, tehát ugye egy multimodális modell lesz, tudunk képet, szöveget, kódot, tehát mindenféle ugye feldolgoztatni, és meg tudjuk neki mondani, hogy beadunk egy képet, nézd meg, hogy mi van ezen a képen, értelmezd, és generálj egy hasonló képet. Vagy beadok 2 képet, és ezt a 2 gépből generálj nekem egy promptot, amiből létrehozzal egy új képet. Tehát elképesztően sokoldalúan lehet majd használni ezzel a beépített képgenerátorral a ChatGPT-t. És ugye ezzel, mint látjátok, hogy egyre inkább multimodális, egyre többen fogják tudni használni ezeket a napi munkájukhoz, mert hogy egyre több minden van beleépítve, több mindenre képes, a szöveggenerálásokra, a képgenerálásra, a kódgenerálásra, az adatelemzésre, tehát egy nagy svájci bicskát kapunk, ami miatt egyre többen és többen és több mindenre fogják tudni használni. Tehát nem csak egy egyszerű levélküldésre, ami megírja helyettünk, hanem egy Excel tábla elkészítésére, vagy Excel adatok elemzésére, abból készítsen egy diagramot, ugye akkor készítsen ehhez mind egy prezentációt, a prezentációt nyissa egy slide-dal, ami megint egy generált kép lesz, tehát ezekre mind egybegyúrva képes lesz, ezt mind meg tudja nekünk ez az egy darab eszköz majd csinálni. Ennyi lett volna a mai videó, nagyon várom, hogy megjelenjen, remélem, hogy októberben tényleg megjelenik, és amint megjelent, azonnal készül is róla a bemutató videó, hogy tényleg ennyire jó-e, mint amennyire mondják. Az oldalnak a linkje természetesen benne lesz a videó leírásában, ti is meg tudjátok majd nézni, hogy jelenleg milyen promptokat generál, és milyen kimenetei vannak. Itt mindegyiknél szerintem oda is vannak, igen, ide írták hozzá a promptot. Nézzük meg, hogy például ez egy elég életű kép, amiben a Midjourney nagyon erős, még így zárásképp, hogy erre mit szólna. Ugye kijelöljük, itt ezt egy kicsit trükkösen kell a szöveget kiszedni. Generálunk még egy utolsót a Midjourney-vel. Azért, mint látjátok, ezekben a képekben felveszi a versenyt természetesen a DALL-ival. Persze kérdés, hogy most melyik valós, ehhez jól kellene ismerni az állatot, mert itt mint a 4 képen teljesen különbözőképpen néz ki. Ugye remélem, ez nagyon sokszor előfordul a Midjourney-be, főleg ha mondjuk állatokat generálunk, hogy mind az összes képen, ugye a 2x2-es rács hálóban, amit legenerál nekünk ez a grid, az összesen másképp néz ki ez az állat, tehát másképp néz ki a feje, vagy a nyaka, vagy a színei másak, és kíváncsi vagyok, hogy a DALL-i generálásakor tényleg olyan állatot fog létrehozni majd, ami létezik. Kérek, írjátok meg a kommentben, hogy szerintetek ez mennyire várható, hogy majd tényleg ennyire jó lesz. Ez például nekem nagyon tetszett, hogy meg lehet konkrétan adni, hogy középen egy elválasztó vonal van. A Midjourney-ben is lehet hasonló, de nagyon sokszor egyáltalán nem veszi figyelembe, nem akar úgy generálni, és nem érdekli azt, hogy te ilyenben gondolkodsz. Úgyhogy írjátok meg, hogy várjátok-e már, van-e esetleg ChatGPT Plus előfizetésetek, és hogy fogjátok-e használni. Köszönöm, hogy itt voltatok, és megnéztétek a videót. Ha tetszett, lájkoljátok, hogy másokhoz is eljusson, mert hogy a YouTube keresőnek hála senkinek nem jelenik meg a videó. Viszont ha lájkoljátok, feliratkoztak a csatornára, és főleg ha kommentelitek, ezt most nemrég vettem észre, akkor sokkal több emberhez eljut a videó. Ez nekem egy nagy segítség. Illetve másoknak is, akik látják a videót. Köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok!